Tévhit, hogy a HPV, vagyis a humán papilloma vírus csak a lányokra veszélyes, a férfiaknál ugyanúgy okozhat problémát, rákot. Magyarországon erősödő tendenciát mutat az oltás ellenes mozgalom. Tavaly az arra jogosult lányoknak csak a 84%-át sikerült beoltani. Akkor közel 8000 család mondott nemet az ingyenes vakcinára. Pedig a 2-3 ismétlő oltással együtt akár 100 000 forintot is spórolhattak volna. Magyarországon 2014 óta kapják térítésmentesen a 7. lányok a HPV elleni oltást. Jelenleg 107 ország nemzeti immunizációs programjának része a HPV elleni oltás, és 39 országban már a fiúkat is bevonták az oltási programba. Idén ősztől hazánkban is ingyen kaphatják meg a 7. fiúk a vakcinát. Nagyon fontos lenne, hogy a gyerekek még a szexuális élet megkezdése előtt megkapják ezt a védőoltást, hogy már ne is fertőződhessenek meg. Ez a védőoltás ugye a lányokban okozza a legdrasztikusabb és a legalattomosabb rákot, és ezért a lányokban kezdődött el ez a védőoltási program. Nagyon hamar megjöttek azok az eredmények, amelyek azt mutatták, hogy ha ez az oltás a teljes lakosságban átoltottak lesznek a gyerekek, akkor ez az oltás gyakorlatilag minimálisra csökkenti a méhnyakrákot, a péniszrákot és a szájüregi rákokat. Ausztrál és osztrák eredmények már kimutatták, ha sikerül a lakosságot átoltani, ezeknek a rákoknak a száma drasztikusan lecsökkenthető. Előbbi országban 27-től 74 éves korig kötelezi a méhnyak vizsgálata. Itt a fokozott szűrővizsgálatok és az átoltottság szinte teljesen megszüntette a méhnyakrákot. Az Egyesült Királyságban az oltás bevezetése utáni 8 éven belül 89%-kal csökkent a leggyakoribb HPV típusok gyakorisága a 19-21 éves oltott nők körében. Skóciában pedig 10 év alatt 89%-kal csökkent a méhnyak megbetegedések száma az oltási programoknak köszönhetően. Magyarországon is ez a cél, a folyamat pedig úgy gyorsítható fel, ha a fiúkat is időben beoltják. Vannak magyar szabályok is, vannak nemzetközi szabályok, 9 éves kortól lehet már beadni, de a magyar szabályok szerint a 40 éves korosztályig érdemes beadni. Érdemes mindenképpen előtte egy HPV átfertőzöttséget megnézni, méhnyakrákvizsgálattal a vírusból kimutathatóak azok az ellenanyagok, amit a szervezet termel a HPV vírus ellen, és akkor ez alapján lehet tudni azt, hogy valakinek van-e még értelme védőoltást adatni. A szakemberek szerint fontos a megelőzés, hiszen a legtöbb esetben nincs vagy nem zavaróak a HPV tünetei. Sokszor már csak akkor derül ki a betegség, amikor visszafordíthatatlan állapotba kerül a beteg. A fiúk bevonása az oltási programokba további 40%-kal csökkentheti a méhnyakrák, illetve a hüvely és a szeméremtest rákjainak előfordulását.